A következő történet egy távoli galaxis kisország még kisebb falujában játszódik. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy távoli kis galaxisban egy még kisebb ország. Abban az országban élt a mindenható vezető, akinek hatalma oly nagy volt, hogy még a csillagok is kissé közelebb hajoltak, ha megszólalt. Ő időről időre jót cselekedett birodalmában, már ahogy az udvari krónikások írták. És pénzt osztott a kis településeknek is, hadd örüljenek a népek, hadd legyen mit megköszönniük. A vezető ilyenkor új és hangzatos nevű programokat talált ki, hiszen a jóság is jobban hangzik címmel. Az egyik ilyen volt a távoli galaxis kisország falu kisbolt program. 2021-ben az egyik pici falu, alig 300 lélekrakta, kis kegyben részesült. Egy szép nevű Kft. Kapott pénzt, hogy boltot építsen, és a helyi hűbéres úr mindent elintézett, mielőtt bárki kérdezett volna olyasmit, ami nem ildomos. 3 hosszú év múltán a bolt végre elkészült. Oldalán ott ragyogott a tábla. Távoli galaxis kisország program. A bolt mellé, mert a mindenható szeret rendet és szépséget, épült még egy 2 emeletes, 2 lakásos ház is. A falu népe csak ámult, ilyen pompát utoljára akkor láttak, amikor még hitték, hogy a galaxisban van értelme pályázni. A központ megadta a használatba vételi engedélyt is, de a bolt mégsem nyílt ki, hirdetés került ki a világháló falára. Eladó. Pontosabban minden eladó, még a mese is. Az ár csupán 5-ször annyi, amennyit a program adott érte. A helyiek és a turisták egyre ritkábban állnak meg a boltnál, csak ránéznek, legyintenek, s úgy mondják, komplikált történet, ez a bolt már nem nyílik meg soha. És estéről estére, amikor a csillagok felgyúlnak a kis galaxis egén, a falu fölött halkan suttog a szél. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy program. A mese tanulsága, akik a csillagok közé ígéri a jót, gyakran csak a saját udvarát világítja meg vele. Mire a fény elér a kis falvakig, már csak árnyék marad belőle. Meg egy eladatlan bolt, amelyben sosem gyúl ki a villany. Itt a vége, fuss el vele, vagy várd a következő programot, amely talán tényleg kinyitja a bolt ajtaját. Ki tudja, talán a mi kis galaxisunk, még kisebb országunk, valamely településén is van hasonló történet. Ha tudtok ilyet, akkor írjátok ezt meg nekem privát üzenetben. Köszönöm.